amit szeretek. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it. Everybody's happy when you're doing the jive. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it fit. Everybody's happy when you're doing the job. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it fit. Everybody's happy when you're doing the job. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it fit. Everybody's happy when you're doing the job. Mitől olyan isteni finom ez a langaló? Hát mert lelke van. Tudni kell Káptalan Tóti langallóról, hogy fateknőbe gyúrjuk kézzel. Tehát kézműves minden termékünk. Többféle lisztből készül, keverem a liszteket. Kemencébe sütjük. Kemencéhez mindig rendelek gyümölcsfát is, finomabb a füstje. És hát így készül frissen mindig a vendég, ahogy kéri. 7 féle ízben készítjük. Ez a mi specialitásunk, ettől lettünk ismertek, és erre jönnek a vendégek hétről hétre. Egyre többen. Igen, szerencsénk van, egyre többen. Azt látom, hogy szeretik a kézműves termékeket mindenbe. És nekünk, mivel ez adatott, hát ezzel élünk. És egyre jobban figyelünk az egészségre, próbálunk többféle dolgot készíteni, gluténmentes dolgokat, akkor zöldséges, vegán termékeket, hús nélküli, felhasználjuk a piacon fellelhető termékeket, a házi kecskesajtot, mindenféle zöldségeket. Tehát minden alapanyagot igyekszünk innét a piacról beszerezni, és ezzel próbálunk a vendégeknek minél jobb terméket És ettől olyan különleges. Mindentől különleges, figyelünk mindenre. Tehát minőséget az elejétől kezdve ez volt a célunk, hogy egy magas minőséget biztosítsunk, és ezért tudják a vendégeink, ezért hálásak és jönnek hétről hétre. Meg hát benne van a szeretet, az a lényeg. Hát szeretjük csinálni, mert a vendéglátást is, tehát mi ilyenek vagyunk, mi erre születtünk. Hát Ezt igen. kell. Mert csak aki szereti csinálni, azt érezni lehet minden egyes ételen, minden egyes apró morzsán. Én ezt tapasztaltam. Úgyhogy ez nem bizonyított tény, de a szakács az energiáját beleviszi minden ételbe. És én ebben hiszek. Persze, Én ebben megérzi a vendég. A vendég Igen. megérzi, hogy az az ember, aki ezt készítette, az szívvel, lélekkel csinálta. Sokan azt mondják, hogy ezért van az, hogy az emberek az édesanyjuk főztjér úgy oda vannak, mert az anyai szeretet az lemásolhatatlan. És az ott állalt étel az abszolút az emberben öregkoráig benne marad, hogy bezzeg az én édesanyám pörköltje. Hogyne, mindenbe. Meg lehet centiről centire azt az ételt csinálni, de valahogy azt mondja az ember, hogy ez mégsem olyan, mint az édesanyámé volt. Mi próbáltuk a langalló tésztát géppel meggyúrni, készíteni, és nem olyan teljesen más, amikor kézzel gyúrjuk, mert kézzel, amikor gyúrom a tésztát, akkor érezni, hogy na még egy kis nedvesség kell hozzá, vagy még hogy kell még gyúrni egy picit, még összedolgozni egy picit, vagy most pihenjen. Tehát ehhez érzés kell, azért mondtam, hogy lelke van Igen. mindennek, és teljesen más, amikor
odafigyeléssel, szeretettel, Kézzel. úgy vagyunk a minden iránt alázattal, hogy megfelelő legyen. Géppel soha nem tudsz olyat készíteni, meg nem tudod kiváltani, mert így van ez az egész káptalantóti történet is kitalálva. Erre alapult minden. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it. Everybody's happy when you're doing a jive. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it. Everybody's happy when you're doing the jive. Ez nem elégíti ki a szellemünket, a süteménysütés, hanem a süteménysütésen kívüli világ lehet, hogy érdekesebb. Nyilván nem akarom a süteménysütést Leszólni. igen, lekicsinyíteni, az is egy nagyon fontos, de azt gondolom, hogy az embereknek szüksége van a spiritualitásra, a szellemibb életre, tehát a materialista világból elege van mindenkinek. Igen, egy ponton túl az emberek elkezdenek gondolkodni már azon, hogy miért csinálnak, mi az igazi mozgatórugója, miért is lettem én süteménykészítő. Mert hogy ez engem tényleg boldoggá tesz? Vagy hogyha boldoggá tesz, akkor miért is tesz boldoggá? Hát akár boldoggá is tehet, de hát ez az életünkben csak egy ekkora rész, és akkor hol van a többi? Igen, hogy akkor én most ezzel mit akarok elérni, vagy hogy egyáltalán el akarok elérni vele valamit, vagy csak egyszerűen csak örömet okoz maga a tevékenység. Mint a langolókészítés. Én egyszerűen csak meg akarom etetni az embereket, hogy sok pénzt keressek, vagy létre akarok hozni egy kult helyet, ahol emberekkel találkozhatok, mert én imádok emberekkel ismerkedni, beszélgetni, megismerni az ő gondolataikat. Ezt hoztuk létre itt Káptalantótiba, hogy nem csak langallósütők lettünk, vagy nem csak tortasütők lettünk, hanem figyeltünk arra, hogy amikor belép az ember a területünkre, akkor egy olyan kép fogadja, ami kulturálisan színes, nagyon színes minden területen, gasztronómiailag, és jól érzi, otthon érzi magát az ember. És talán ezzel tudunk egy ilyen eredményt elérni, hogy hétről hétre megtöltsük a teret szellemiségünkkel, megtöltsük a teret nem csak gasztronómiával, hanem kulturálisan, és nagyon fontos egy ilyen igényt is kielégíteni a mai világba. Még nagyobb hangsúlyt fektetünk a jövőbe erre. Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Rock a little bit, beat it out, make it. Everybody's happy when you're doing a jive. Clap your